Hogyan működik az alkohol? A köznyelvben alkoholnak nevezett vegyület az etilalkohol, vagyis etanol. Nagyon sokféle ital tartalmaz ilyent, a sörtől kezdve a boron keresztül egészen a pálinkáig. Ezek az italok tudatmódosítószerek, magyarul irtózatosan meg lehet suvadni tőlük. De hogyan is működik az alkohol? Legtöbbször szájunkon keresztül érkezik a szervezetünkbe, néha nem sokkal később ugyanitt távozik, innen a gyomorba kerül, ahol nagyon hamar felszívódik, és amit a máj nem tud feldolgozni, mind a véráramba kerül, emígyen jut el mindenfelé a szervezetbe, így az agyba is, az úgynevezett részegséget okozva. A rendőrbácsik ezrelékenként mérik az alkoholszintet, tegyük hát mi is így. Fél ezrelék felett vagyunk megcsicsenve. Ilyenkor gyűjtünk bátorságot olyasmihez, amihez normálisan beszariak vagyunk. Másfél ezrelékig van az ittas eufória. A reflexek sokkal lassabbak, de a világ sokkal szebb. 2,5 ezrelék már a részegség jele. Ilyenkor a világ már nem olyan szép, de mi hajlandóak vagyunk megváltani, és akinek ez nem tetszik, az kapja be. A 3,5 ezrelékes mocsár részegségnél már elég nehezen tudjuk előadni világ megváltó terveinket is, inkább aludnánk. Aztán 5 ezrelékig még az orvosok foglalkoznak velünk, afölött már csak a papbácsi, ha kifizettük az egyházadót természetesen. Gyerekek, nem érdemes részegen sem vezetni, sem csajozni. Lehet, hogy bejön, de nem éri meg reszkírozni. A részegvezetésnek törvényes és vagy halálos következményei lehetnek, a részegcsajozásnak meg még ennél is sokkal rosszabbak. Szóval ne igyatok, gyerekek, viszontlátásra!